20. júna sa z príležitosti 75. výročia založenia Ižanského športového združenia na miestnom športovom ihrisku konali futbalové turnaje o pohár starostu obce. Június 20-án az Izsai Sportegyesület megalakulásának 75. évfordulója alkalmából futballmérkőzések sora zajlott a helyi futballpályán a polgármester kupájáért. Azért jöttünk össze, hogy ne legyünk sérte, a legfőbb része, hogy ne kelljen dolgozatok otthon a kárban, a legfőbb része. A második része, Izsai foci most ünnepli 75. évfordulója ebben az évben, és ennek a tiszteletére és a polgármester kupa második kiírása, ez közösen össze lett mondva, ezért 6 csapat, már 6 mérkőzés lesz, 4 csapattal, mindenki 40 perces meccset játszik. Na začiatku Tichomír Cékus pozdravil hráčov a oboznámil podmienky turnaja. Turnajov sa zúčastnili 4 družstva, a to Ižanský dorast, Starí páni z Iže, družstvo z Patiniec, ako aj družstvo z maďarského Tárkáňu. Všetky turnaje trvali 40 minút bez polčasu a každé družstvo hralo s každým. A csapatokat a pályán Cékus Tihamér köszöntötte és ismertette a játékszabályokat. A mérkőzésen 4 csapat vett részt, az Izsai ifi csapat, az öreg fiúk csapata, Patközség csapata és Tárkány focistái. A mérkőzések 40 percesek voltak, félidő nélkül, és minden csapat játszott mindegyikkel. V zamračenom a daždivom počasí ako prvý hrali zápas Ižanský dorast s družstvom z Patiniec, ale pretože im niekoľko hráčov chýbalo, zastupovali ich ižanskí hráči. A borongós csapadékos időben először az ifi csapat játszott a patiakkal, de mivel a pati csapat létszáma alacsony volt, így izsaiak helyettesítették a hiányzókat. Neskôr hralo družstvo Starých pánov z Tárkáňu s družstvom Starých pánov z Iže. Po nich nasledoval zápas družstiev Tárkáňu a Patiniec. Vtedy vstúpil na športové ihrisko posilniť družstvo z Patiniec Tomáš Priškin, reprezentant maďarského futbalu a tiež hráč jedného anglického družstva. Práve je na dovolenke a týmto spôsobom chcel pomôcť domácim. Ezután Tárkány öregfiúi mérkőztek meg az izsai öregfiúkkal, majd Tárkány és Pat összecsapása következett. Ekkor lépett a pályára a pati csapatot erősítve Priskin Tamás, magyar válogatott, és egy angol klubcsapat futballistája, aki most épp szabadságát tölti, de egy meccs erejéig besegített a hazaiaknak.